újabb utitársainkat, köszöntöm azokat, akik itt vannak, érdeklődés mutatkozik, nem véletlen, örülünk nekik, és bízunk benne, hogy élmény lesz, amit látni fogunk, és engedjétek meg, kedves utitársaim, hogy köszöntsem telepvezető urat, Varga László urat, aki végig velünk lesz, biztos, hogy ismerős. Karcagon mindenki, mindenkinek ismerős. Itt van? Így a jó dolog. Egy városban vagyunk. És kedves telepvezető... Sveci József vagyok. Igen, és ő pedig a kukoricamalomnak lesz. És lassan el is indulunk azért is, mert olyan előnyös helyzetben vagyunk, hogyha belépünk a malomba, a kukoricamalomba, akkor sapkát is tehetünk magunkra, meg köpenyt is. De miért kell a sapkát? Igen, köpenyt. Varga László, a Szatmári cégcsoport munkatársa elmondta, a volt rizshántoló malom területe ma már a Jászföld ZRT által üzemeltetett kukoricamalomé. Hát elsőnek is megérkeztünk a volt rizshántoló malom területére, ez ma már ugye a Jászföld ZRT által üzemeltetett kukoricamalom. Ott Sveci József, mint üzemvezető bemutatta a malmot, ez egy gyakorlatilag 24 óra alatt 120 tonnát tud örölni, végigjártuk az összes szintet, a kiszerelőtől a gépészetig. Itt Sec József üzemvezető mutatta be a malmot, ahol 13-an dolgoznak, és a robot technológia is megjelent már. Az első emeleten van egy vezérlő, amit számítógép vezérel. Gyakorlatilag már megvan írva egy program, és az ott dolgozók állítják be, hogy éppen mit akarnak csinálni. Zsákosat, kiszereltet, kilósat, papírtasakost. Jó, tehát gyakorlatilag, hogy elmondtam, 24 óra alatt 120 tonnát tud termelni a malom. Ez úgy néz ki, hogy összesen 13 alkalmazott van a cégnél, és itt gyakorlatilag egy vizesített technológiával indul a dolog. Az úgy néz ki, hogy van egy, az első emeleten látni fogjuk, van egy vezérlő, amit ugye minden számítógép vezérel, de hát gyakorlatilag itt már megvan írva egy program, és az ott dolgozóknak már valamilyen szinten minimális informatikai dolgokkal rendelkeznie kell. Ők állítják be gyakorlatilag a molnár, aki a malomba részt vesz effektíve a termelés fő tevékenységi körébe, ő állítja be, hogy éppen mit akarnak csinálni, zsákosat, kiszereltet, kilósat, bobfóliásat, papírtasakost, ehhez kell írni a programot, vagyis nem kell írni, mert ezek már megvannak, csak azt kell elindítani. Ugye az üzem végén láthattuk a raktár előtt egy automata gépsort, ami úgy néz ki, hogy gyakorlatilag egy robot technológia van alkalmazva, ami a robot pakolja magának az egységraklapokat, ő formálja, ő rakja, ő veszi el, ő teszi le. Ez gyakorlatilag egy görgős pálya végén egy stretchfóliázóba landol a termék. Ez mindegy, hogy kiszerelt vagy zsákos. Ez egy stretchfóliázás kap, és akkor a targonca már a görgősor végén ő csak berakja gyakorlatilag a raktárba, a megfelelő sorba a terméket, ahova onnan fogják majd kiszállítani, illetve a lekötött partnereknek megvan, föl van osztva a raktár, hogy kinek hol tárolják a késztermékeket. Mi próbálunk alkalmazni, vagy a malom próbál alkalmazkodni a levők igényeihez. Ez ugye általában a szemcse méret, szemcse nagyság függő, illetve a víz hozzá, illetve elvevése véget történnek ezek a dolgok. Attól függ, hogy az extrudálók, vagy ezek a kukoricapelyhet, akik felhasználják, krukisok, puffasztók, ők éppen ki milyen technológiája van, és ki milyen technológiára kéri az alapanyagot, és ehhez próbálnak itt alkalmazkodni az itteni dolgozók. Az üzem végén láthatóak a raktár előtt egy automata gépsor, ami gyakorlatilag egy robot technológiával van alkalmazva. A robot pakolja magának a raklapokat, ő veszi el, teszi le, és a végén a fóliázóban landol a termék, ahol a targonca a görgősor végéről csak berakja a raktárba a megfelelő sorba a terméket. Onnan fogják majd kiszállítani a kész termékeket. Most itt a betárolásnál eddig azt óránként durván két kamion tudtunk lefogadni, ez ugye most duplájára nőtt, az új garotta, vagyis nőni fog, ha kész lesz, aminek már rövidesen kész van a határideje, illetve az elkészültség ideje. Ezzel szemben régebben volt itt mögöttünk 12 fémsiló, ami gyakorlatilag elbontásra került. Ez a 12 fémsiló ugye már nemkor
szerű volt, rozsdásodott, festeni kellett volna, megette az idő. Gyakorlatilag ez a 12 kiló durván 3500-3200 tonna szemes termény tárolására volt alkalmas. Ezzel szemben most a tárház végén készül két nagy siló, ami darabonként 2500-at tud tárolni. Tehát az össztárolása 5000 tonna, tehát a két siló többet tud tárolni, mint az előző 12. Hát a régi Risántor épületéből ugye az új malomból megmaradt egy része, illetve megmaradt a bejáratnál a tárház, az úgynevezett patozatos tároló. Ez egy 12 000 tonna szemes termény tárolására alkalmas. Gyakorlatilag ez nem éppen a legkorszerűbb, mert ez egy padozatos raktár, itt a gravitációs erő hatása miatt tároljuk ki a terméket. Gyakorlatilag ennek folyik most a körbelemezelése, a korszerűsítése, a vezérléstől a villanyig minden megújul benne, illetve kap egy külső héjburkozatot, ami lindabb lemezből készül, amit ugye időálló, nem rozsdásodik, nem kell festeni, illetve a beázást megszünteti, és az összkép talán javít az épületen. Mindemellett ugye a felső szinten van egy trepszint, ahol megmaradnak a fecskefészkek, az nem lesz beburkolva, sőt még újak is jönnek hozzá, mesterséges fészkek, úgyhogy az figyelembe van véve, és ennek függvényében halad lassabban ez az építkezés, mert ugye most éppen költözési, ilyen időszak van, és akkor nem lehet zavarni a madarakat. És ahol most állunk, az a recepció, a malomszállónak a recepciója, gyönyörű, hiszen itt voltunk mi is az avatáson, most rácsodálkoztak Pánti Ildikó vendégei is, hogy milyen szép, viszont hallottuk, hogy nagyon jól ki is van használva. Igen, mai napon is 50 fölötti létszámmal vannak szobáink kiadva, gyakorlatilag ez volt régen a Risántoló üzemnek mind az iroda része, illetve a szociális öltöző részeiből lett ez kialakítva. Úgyhogy most jelen pillanatban van 33 szobánk, amiből egy rokkant szoba, abban ugye nincs lakónk, de ha a többit levesszük, akkor gyakorlatilag 5 üres szobánk van jelen pillanatban, a többi az kiadás, folyamatos bérlés alatt áll, úgyhogy meglepően sokan vették igénybe már az első évben a szállót. Ez ugye kimondott a munkásszálló, tehát csak munkások, bérleti szerződéssel kötött munkások jöhetnek, De itt a Karcagon ugye most rengeteg beruházás zajlik, folyik, kezdődik, és mindenféle munkások vannak jelen nálunk. Ez a Sámán doktól a Penny-ig, a Zagrosprintig, minden, illetve épül a stadion, tehát mindenhonnan vannak jelen munkások, és ez az egész országból, tehát itt a Biatorbájtól Szegedig, Izsákig, sorolhatnám az egész országot, hogy honnan vannak szálló vendégeink. Úgy, hogy nagyon nincs is hirdetve, mert még most indultunk, mondom, december 1-jel nyitott, és már közel 70%-os kihasználtságon fut a szálló. Azt gondolom, hogy ez egy tartalmas délután volt, hiszen több mint 50-en eljöttek, és érdeklődéssel hallgatták az ön és a kollégái előadását. Reméljük, hogy vissza tudunk jönni, és újabb dolgokról tudunk majd beszámolni, hiszen azért itt mindig történik valami. Igen, én is remélem. Elméletileg nem sokára elkezdődik az új tönkölyhántoló malomnak a bontása, építkezése, de ez még azért hosszú távú folyamat. Engedjétek meg, hogy örömmel fejezzem, hogy ilyen sokan itt vagyunk. Gondolom, bárki való eddig élmények. Érdemes volt, ugye? Igen. Köszönöm kedves Lacinak, hogy tájékoztatás.